Sziasztok srácok, a mai videóban GTA-zni fogunk. Itt van velem. FK Luki. Oké. Milyen nevet találtál magadnak? Na, Látok sem. rövidítés. Mász már fel egy csőre. Sétálj rajta. Le fogsz esni. Annyi baj legyen. Az a baj, hogy... Nézd, mekkora dodge-ot nyomott. Nyessa. Csü. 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 Még mindig él. És hogy vagytok? Én jól. Igazából akartunk csinálni egy live-ot, De nem engedik. csak a YouTube letiltotta, mert azt írta ki, hogy Mert copyright volt! Na, rendőr kuma. Lehet Üsd el a kamionnal a szarba. Hallod? Ki akarsz szedni? Az menj bele a vízbe. Ússz át a kamionnal izén. Hogy jönnek a rendőrök. A kamion az jó erős. Csak a pisztoly is jó erős. 3-as korozés. Mert pofán lőre. Csináljuk, Lesz az 5-ös? Vagy nem? csináljuk meg az ötöst. Alig megy az idő. Aztán helikopterrel is jönnek. Na, mit gondoltál? Ilyen könnyű ez? Mi, hogy megy a biciklivel, he? Már hol van egy rendőr, üssem el? Kocsikat üssed el. Ha oda akarok, ott van egy rendőr, jön szembe. Kaka. Gyere, rendőr kuma. Ez a videó 14 perces lesz. Majd nézzed. Jó? Ocke. Legyen már 4-es. Szerintem a 4-eshez meg kell öljél, vagy egy repülőt, vagy egy izét. A repülőt nincs úgy. Vegyél pisztolyt. Mindjárt kiszednek. Nem bírok biztosra venni. Hú, van már 4-es csillag. Még annyi rendőrt megültem már. Ezért még fut. Na, jön szembe velem. Gyere, Üsd el a forró. gyere! Menj neki. Az. Jön még egy, azt is üsd el. Na, az nem ütötted el. Azt is üsd el. Nem számít az rendőr, vagy nem rendőr. Itt jön Az szembe. is rendőr. Aha, az is Aha. rendőr. Jó? Rendőrök üldöznek. Gyertek csak. Ó. Törítek össze Üsd le őket háttal, menj rájuk. Hol lőnek? Ezek nyomomban lesznek egy csomó idejű. Jó, ez legalább jó megy. Nem bírom szeretni. Meg lesz az 5-ös körözés. Akkor felállítok egy ilyen kezdő youtubert. Ezt nem tudom miért mondtam. Kezdő youtubert. Onnan nem ugratok inkább le. De hányan jönnek utána? Nem tudom, ott a helikopter, megy a helikopter a levegőbe, eltűnt. Né, megint ott volt. Jó, ott jön szembe velem egy. Hogy hányan jön velem szembe? Jó, 2. Hallottam, mondjatok egy felhasználó nevet Snapchatre. Kastravec. Szüp!
Te ember, még hogy nincs 4-es körözésed, már vagy 50 rendőrt megöltél. Meg fognak fogni, mert hiányan vannak itt rajta. Hogyha elmész a szarba, akkor nem. Hát megyek. Ez jó. Edd meg. Nincs teteje? Ja, de van. Azt gondoltam, nincsen teteje. Mi ott a lábacska csajnak? Csúf. Csajlába. Mindjárt leütök egy. Ott jön egy. Gyere, rendőr. De érted, azért sem fogja felvinni azt a retkes csillagot 4-re. Ja, hát ez nagyon nehéz. Vegye a aknavetőt és lőtt pofán az egyik rendőrt. Akkor már biztos lesz 5-ös is. Gyere. Az hova ment az a rendőr ott? Az nem téged üldöz. Van neki egy másik példánya, ő nem akar meghalni. Helikopter. Na, ott jön egy. Helikopter, helikopter. Ez fog gyorsan belém jönni. Kapta ott. Hogy nyomnak lefele téged az útról? Tudom. Ez a kamion rohadt erős. Hallod? Azt látod ott lent mennyien vannak? Ott a mappon. Hogy jönnek Cassie után. Galbratok. Dehogy nem. Menj be hajat vágni és elhagynak. De nem arra van. Hello? Én meg hajat vágni ezután. Gyere. Amikor játszok, én meg hajat vágni. Én akarok szép Akkor héjaség. elveszed a pénzemet, nem ér? Nem baj, nekem kell egy kis hajacska. De én már megcsináltam valamit. Ez szar az a haj, amit csináltál te. És most fog meghalni Cassie. Ennyi volt. Most Cassie meghal. De ott egy kocsi, azt vedd már el. Szállj már ki, nem fogod bírni innen kiszedni. Menj el, lopjál kocsit. Gyere, ugrodj le, mert meghalsz. Nem halok meg. Csak majdnem. Milyen szép vérpecsétet csináltál a füzőre. De nem is felugrani? Én nem jöttem. Te hányom meg ott? Üti a falat. Meg Jönnek fognak előtted. Hát meg is fognak, vigyú, onnan le fog mindjárt karatézni a rendőr. De néhányan jönnek. Ilyen pisztolya lesznek meg. Érted, shotgunnal! Shotgunnal kiszedték a szegény. Ebben a videóban az a cél, hogy legyen 4-es körözésünk. Na, most én jövök. Nem látszódik semmi. Jó, van mindegy. Én nem látszok. És sem. Gyertek. Na, nem vagyok itt. Na, gyere, csak cserélj. Mert most én jövök. Kövi videóba. Mi a kövi fejed? Mindjárt. Kell keresnünk egy kamiont. Nem először egy kocsit, hogy menjek fegyvert tenni. Vannak kódok is a GTA-ban, amivel tudsz fegyvert venni. Jó, mondd el a kódokat. Jó, nincsen telefonom. Hol kell Add ide azokat azt. beírni? De hol kell azokat beírni? Azt. Kód for GTA. De hol kell azt beírni? Akárhova. Most, ha egy kicsit hangos lesz, akkor az azért van, mert szutykozunk. Keresünk kódokat pisztolyért. Kódesz For Lucas. for GTA 5. 5. Először mondd el, hogy kell beírni. Telefonnál. Pisztolynak hogy mondják? Pisztolsz. Pisztol. Ezt meg akarok megint. Szű! Hogy kell kivenni a telefont, vár? Na, vedd ki a telefont is, mondom neked. De hova kell beírni? És hol kell kivenni a Én telefont? tudom én. Ki kell szállni, azt hiszem, a kocsiból, vagy nem? Na, Nem tudom, melyikkel kell kivenni. Nyomjál meg minden gombot. Szállj ki a kocsiból, lehet, hogy nem akarok el. A képernyőt váltasz.
Megnézem a I mapot. need some dollar, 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 da da da, da da. Need dollar, dollar, dollar is what I need, da da. Ott egy pisztoly. Hol? Hol? Ja, de mi tényleg? Itt egy pisztoly volt. Üsd el Pisti bácsit, és add neked pisztolyt. Nem megyek. De most nyom meg mindegyik gombot, mert lehet, hogy a kocsinál másokat csinált. És itt te a izénál ingyen pisztolyt kapsz. Na, jó. Menj oda, ahol van egy ember. Várj, mert nem tudom, hogy kell. Ó, Ahol van egy ember. Nem oda, egyel feljebb, oda. Menj le. Még, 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 még. ugyanazok vannak nekem. Akkor lépj ki innen. Melyikkel kell? Mondjad, hogy mit írjak be. Szóval azt se tudja. De nem kell ezt beírni, nyomd meg az X-et, hív fel izét. De ne a 9-11-et, te majom! Várj, hogy 9-11-et. És fog jönni a 9-11 után. Aztán mit csináljak? Most meg fog enni a 11. De hogy kell fegyvert venni? 9-11. Lépjél be a teló szutyokba. Várjatok, mindjárt jövök. Na. Na, addig megpróbálom én. What the fuck? What the fuck? Szart nem nyomtam. $350-be kerül egy rohadt Glock. He! És nem is enged. Jó, visszaengedett. Textek nélkül? Nem. Checklist? Nem. Csak valahol itt kéne legyen. Én úgy tudom, hogy itt van, de nem a text. Egyen lejjebb. Ott. Lamar, Simon, Tanisha. Felhívom Denist. Denise. Lássuk, mit pofázni nekem. Szarba! Felhívtam Denist. És nem tudom, Hány mit percet a pofázik videó? nekem. 13:38.